Bizonyára a kecskeméti nagyhajtás sokat kivette a berényi játékosokból, hiszen nem a megszokott ritmusban mozogtak, és alig találtak a gyűrűbe. Ezzel szemben a sokkal pihentebb vendégek igencsak jó százalékkal dobták, főleg a triplákat. A mieinknek viszont az első félidőben egy sem akadt be ebből a fajtából. Így nem véletlen, hogy 18 pontos szegedi előnynél kezdődött a nagy szünet. A második félidő elején is a vendégek domináltak, így a hátrányunk 24 pontig süllyedt. Aztán egyszer csak beindult a berényi gépezet. Főleg Rakic és Valasz kezdte szorgalmasan gyűjteni a pontokat olyannyira, hogy már csak 4 találattal voltunk elmaradva. Ezt követően viszont a vendégek váltottak ritmust, és ismét 8-10 lett közte. Közben igen paprikássá kezdett válni a hangulat, ami főleg a játékvezetők többszörű tévedése miatt következett be. Kipontozás sorsára jutott 3 hazai játékos, majd a berényi mestert, Nikola Lazicsot állították ki reklamálásért. Így a szoros eredményből fölényes szegedi előny kerekedett. Főleg a tapasztalt csapatkapitány Csirics játszott szenzációsan. Mindezek után természetes, hogy fölényes 16 pontos győzelmet aratott a szegedi alakulat. Ezt hangsúlyoztuk egész 2 napig, hogy ez egy nagyon fizikális, biztos, hogy nagyon agresszív mérkőzés lesz, és ebben kell válaszolnunk a Szegednek. Ez az első félidőben nem sikerült, a harmadik negyedben bebizonyítottuk, hogy tudunk mi is így játszani, de hát ez késő volt, tehát egy fél időnyi előnyt egy Szeged szintű csapatnak, akiknek egyébként gratulálok, nem lehet adni. Szerdán játszottuk Kecskeméten, megnyertünk, csak 2 nap volt, meg megpróbálunk regenerálni csapat és felkészülni Szegedre, de nem sikerült. Szeged nagyon agresszív volt, fizikai sokkal erősebb nálunk. Mi nem választottunk csak 3. negyedben. A berényi csapat szakvezetője elnézést kért mindenkitől a kiállítása miatt. De mint mondta, nagyon feszült volt a mérkőzés alatt. Ellenzést kérek mindenkinek azért, mert nagyon ideges voltam, és ez történt. De semmi más nem akarom. Meg egyszer gratulálok Szegednek. A Jászberényi kosárlabda csapatot legközelebb március 17-én látjuk ismét, amikor az Alba Fehérvár lesz a vendég a Bercsényi úti játékcsarnokban.